Hello mindenkinek, én lelőjük is itt a Justin Bieber szimulátor. Sziasztok! Sziasztok, én most fejeztem be a videómat. Na, köszönöm, velem tartom. Jó, le is lát magától. Na, kérdeztünk letöltési linket a Justin Bieber szimulátorról. Mindegy, emberek nézzétek, milyen jó játék ez. Hogy honnan kell letölteni? Online lehet játszani. Legyen az a címe, hogy Justin Bieber szimulátor. Oh my god. Justin Bieber szimulátor. Küldesz linket? Ha? Lele, ugye már linket, vagy mit írjak be? És a legelső linkre kattintsak. PewDiePie-nak? Jó emberek, ennyi volt ez a mai videó. Remélem tetszett, iratkozzatok föl, vagy lájkoljatok, vagy kommenteljetek, hogy minden ami jó, csak te diszlájkoljatok. Na, aki diszlájkol, azt megkeresjük, azt megverjük. Hát Levi megkeresi, én verem meg. Na, ennyi volt a mai videó, reméljük tetszett, sziasztok!